modell kis versenyautó. Hogy érezted magad az időmérő edzésen? Jó volt. Nyilván kicsit közelebb számítottam azért a bolyhoz magam. Picit hangosan, nincs most mikrofon rajta. Jó, megpróbálom. Hát ugye a második szabad edzésen 4000 volt a különbség. Így van, 4000 volt a második szabad És edzésen. akkor abba bíztunk, hogy megverjük a Girellit, de elég sokat gyors volt, hozzánk képest olyan fél másodpercet. Új gumiszetnek köszönhetően, vagy resztelik az autót keményen? Lehet mindkettő. A Suzuki kupából kiindulva egyébként nyilván mindenki ott próbálja meg azokat a másodperceket megtalálni, ahol tudja. Igen, hát az új gumi. Valószínű az egyetlen, aki sokkal jobb használta. Az összes többiekkel viszonylag közel vagyunk, sőt adtunk azoknak, akikkel közel voltunk. De mi van? Na most mondok valamit, tehát Kispár Tamás második az időmérő edzésen, Nárai Kártikayan 7. Jól emlékszem? 6 vagy 2. Aki tud, az űrbe is tud. Szeretjük, csak azért a mihez tartás vége. Na most mi lesz, ha korosabb oldalról rajtoz, az a Hungaroringen számít egy kicsit, azt hiszem, de második helyről elsősorban még akármi is lehet. Lehetett egy jó rajt, nem szabad, hogy pörögjenek a kerekek. Ebben nincs semmiféle kipörgésgátó, meg ilyesmi. Ki korábban versenykocsival, ő elég sok tapasztalattal rendelkezik, és elmondta a titkokat rajta kapcsolatban, úgyhogy jónak el. Mi a titok, itt négy közt? Hát egy az, hogy letapadnak a gumik a rajtrásra, úgyhogy hagyni kell egy 30 cm, 40-et a vonal előtt, és akkor az utolsó 5 másodpercben előrébb gurulni, és akkor megvan a kuplunknak a fogása pontja, akkor ott már megvágni. Ezek azok a trükkök, amiket soha nem tudunk meg, de hát jó ugye beszélni az előzőkről. Mit tudod, a csapatfőnök soha nem látta még az autóját ilyen előkelő pozícióban? Hát igen, az elején kételkedett, hogy mi lesz az autóval. Összetörjük-e vagy sem, most már nem volt. Lett belőle egy második hely, a további szerződésről van lesz szó, már még nincs, de azt már holnap akkor alá is írjátok, reméljük. Sok sikert kívánok, és Nem voltam még!